Drága testvérem, ezen a mai napon a gyógyulásnak ajándékát kapjátok. Hogy nyilvánvaló legyen a ti életetekben, hogy nem csak kézrátétellel, hanem videónkon keresztül is meg tudnak az emberek gyógyulni. Ez egy kicsi gyülekezet. Talán vagyunk 8 vagy 10, de a Krisztus itt is tud gyógyítani. Az én szememet is a Krisztus meggyógyított. Az orvosok is azt mondták, hogy kiukadt a bal szemem, és azt mondták, hogy soha többet nem fogok látni. És a szemgolyom össze volt varva. És más lehetőségem nem volt csak, mint az, hogy a názáreti Krisztushoz menjek. Az adjunktus úr azt mondta, hogy soha többet nem fogok látni, és higgyétek el, drága testvérem, összement az én testem. Az én lelkem összerombolódott, hogy mi lesz velem. De Krisztus volt az, aki azt mondta, jöjj én hozzám, és én meggyógyítalak. Mikor én ezt kimondtam, hogy a názáreti Jézus Krisztus nevében, Uram, add vissza az én látásomat, a szemgolyomban volt a damir, és mégis tisztán láttam. Visszaadta Isten a teljes látásomat, és azt mondta a doktor, lehetetlen dolog az, hogy az ember ilyen nagy csodákat lásson, hogy a szemgolya össze van, ott van a varrat a szemedbe, és mégis látod. De Isten olyan valóságos. A fiamat is elütötte az autó, 80-nal felcsapta a szélvédőre egy 5 éves fiamat, és azt mondták az orvosok, nem marad meg, és mégis megmarad. Az intenzívben azt mondták 3 hét múlva engedik ki, és 3 napon belül kiengedték az intenzívről. Újra kellett járnia, és mégis azt mondták, hogy legalább 1 vagy 2 hónap, mire a kórházból kijön. 1 héten belül a gyermek már lábon jött ki, és nem kellett neki semmi sem. Valóságos Istennek a csodája, és lássátok, hogy valóságosan mennyire tud az Isten gyógyítani, de hogy lássátok, ha van valakinek, akinek fáj a feje, és migrénes fejfájásai van, akkor tegye oda a kezét, és lássátok az, hogy Istennek milyen nagy csodálatos az ő energiája. Tedd a kezedet a fejedre, és lásd meg, hogy Isten mennyire meg fog gyógyítani. A názáreti Jézus Krisztus nevében jöjj, Szent Szellem, jöjj, drága Szent Szellem, kérlek, Uram, jöjj, és gyógyítsd meg, Uram, az ő fejét. Mert Te vagy, Uram, az a názáreti Jézus, akiknek az orvosa vagy, és mégis meg tudod tenni. Hogy Te valóságos vagy, hogy nem csak itten, hanem kamerán keresztül és videón is meg tudod ezeket tenni. Gyógyulj meg a názáreti Jézus Krisztus nevében. Amen. Vannak olyanok, akiknek fáj a szíve. Vannak, akiknek azt le van csúszva a billentyű. Vannak, akiknek el van messzesedve a szívük. Tegye rá oda az ember a kezét. És lássátok valójában, hogy az Istennek milyen nagy csodája, és tegyetek bizonyságot, hogy Isten milyen valóságos a világban. Drága Mennyei-Atyám, kérlek, hogy akinek fáj a szíve, el van messzesedve, vagy a szívbillentyű le van csúszva, vagy bármilyen problémája van a szívével. Kérlek, Uram, látod, Uram, most az ő kezét, a názáreti Krisztus nevében meggyógyulsz. Tégy bizonságot is, menj be a kórházba, és mutasd meg, hogy Istennek milyen nagy volt a dicsősége. Amen. Amen. Vannak olyanok, akiknek fáj a jobb is a bal térde. Vannak ott olyanok, ahol el vannak messzesedve az erek a lábába. Vannak, akiknek nagyon meg van dagadva a lába, és vannak, akiknek vizes nagyon a lába. Tegye oda a kezét, és lássátok Istennek nagy dicsőségét. A názáreti Jézus Krisztus nevében, Uram, látod, Uram, azokat az embereket, akik oda teszik a kezüket. Így kérlek, Uram, hogy áld meg, Uram, azokat az embereket. Nézd meg, Uram, az ő nyomorúságukat, Uram, az ő lelkükben. És így kérlek, Uram, tégy, Uram, bizonságot valóságosan ebben a világban, hogy Te videókon keresztül is, Uram, meg tudod tenni. Azért hiszem ezt, Uram, mert én szeretlek Téged. A názáreti Jézus Krisztus nevében meggyógyultál. Amen. Drága Mennyei-Atyám, vannak olyan emberek, akiknek tüdőrákja van.
Tüdőrákja van, és ez egy halálos betegség, akikről már nem mondtak az orvosok. Tegye oda hátulra a kezét. Kérlek, Uram, hogy látod azokat az embereket, akiknek tüdőrákjuk van. De Te meg tudod tenni. Te vagy az uraknak ura, Uram. Te vagy a szenteknek szentje. Te vagy az, aki legyőzted a halált, legyőzted minden betegséget. Replákat meggyógyítottál, Uram. Halottakat feltámasztottál. Légy, Uram, tégy, Uram, csodát itt videón keresztül is, Uram. A názáreti Jézus Krisztus nevében meggyógyulsz. Tégy bizonságot a kórházban, menj el. Amen. Amen. Drága Mennyatyám, most imádkozom azokért, akiknek a vesélyükben sziszta van, vagy talán nincsen vesélyük. Vagy olyanoknak, Uram, akiknek a vesélyén kövek vannak. Tegye oda az ember az a kezét. Jöjj, Szent Szellem, Uram! Könyörülj meg rajtuk, Uram! Ezek az emberek csak valóságosan, Uram, Tégedet szeretnek. És bizonságul akarják, Uram, hogy igen, oda teszik a kezüket, és azt mondom, meggyógyultam, mert a Krisztus meggyógyított, mert ő valóságos az én életemben. És szeretem Jézus, mert megtette. Drága Mennyatyám, kérlek, Uram, hová teszik kezüket. A Te szereteted, a Te békességed áradjon ki rajta, és gyógyuljon meg, és tégy bizonságot a kórházban, hogy Isten meggyógyított. Amen. Vannak olyanok, akiknek gyomorrákok van, vagy talán nincsen vastag belőle. Azt tegy oda a kezét. Drága Mennyatyám, kérek, Uram, hallgass meg azokat az embereket, Uram, ahol most teszik a kezüket, és most fohászkodnak hozzád, vagy nézik. Tégy, Uram, csodát, és mutasd meg a Te hatalmadat, Uram, a világban. Meggyógyulsz a názáreti Jézus Krisztus nevében. Amen. Uram, imádkozom most a hitetlen emberekért, akik most nézik ezt a videót. Kérlek, Uram, jöjj. Bocsáss meg nékik, Uram. Érintsd meg, Uram, az ő szívüket. Ahogy nézik, Uram, mit tisztítsd meg, Uram, őket. Adj nekik, Uram, kegyelmet és békességet. Mutasd meg, Uram, a Te szeretetedet, hogy az a szeretet másabb, az a szeretet, ami ebből a világból fakad. Mert a sajnos apja nem tudjuk szeretni, mint ahogy Te szereted, Uram. Így kérlek, Uram, mondom. Érintsd meg az ő lelket. A názáreti Jézus Krisztus nevében. Megáldalak Tégedet az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Amen. Ezt a dicséretet tessék újra hangosan